Na hát üdvözlök mindenkit, szervusztok, sziasztok! Ismételten egy folytató videóba vagyunk, és még mindig nincsen net, de képzeljétek el, srácok, ezt elmesélem. Ez egy VOD videó amúgy. Nem tudom, ezt még mondtam el. De hogy a lényeg az, hogy képzeljétek el, hogy vagyok olyan balfasz, vagy hát nem én, hanem hát vagyunk olyan balfaszok a családban, hogy hát konkrétan azt hittük, hogy hozzánk a PR Telekom szállítja az internetet, hát én ki is hívtam az embereket, mint a büdös szar, hogy gyertek ki, mert gáz van, azt nincsen net, azt nekem már meg kül a net, már nem lesz, akkor meg lesz baszva. Csak hát amikor láttuk, hogy a modem az nem PR Telekomos modem, és hát ezt ők látták, nem én, akkor közölték, hogy igen, itt be van kötve a net, csak hát az a helyzet, hogy a mi netünk az másfél éve nem nagyon van amúgy működtetve, meg ez egy Vodafone-os modem. Én meg így mondom, ez most komoly, geci. Ez most komoly, báz. Félreinformáltak, ti meg feleslegesen jöttetek ki, geci, házhoz. Meg, és akkor ez a lényeg, tehát ezért nincsen most a livestream. Ezért van az, hogy megint vadról mennek a dolgok, no, de mindegy, haladjunk. Nem tudom, hogy tényleg mikor az Istenbe fogjátok megkapni ezt a mennyiségű videót, csak közben itt a hangot. A fényt, nem hülye is vagyok. Szóval, hogy a fényt egy kicsit így beállítottam a pofámra, de le is fogom venni ezt az erős fényt, ne haragudjatok, srácok, de nekem Jézus. Igen, így sokkal jobb, ne haragudjatok meg, de nincs kedvem 6 kiló fényben itt ülni. Úgyhogy igen, ezért van most megint VOD, de már holnaptól, tehát 29-től és 28-ától már föl fognak menni a videók. Egy nap szinte az összeset fel fogom tölteni, ez a gép sokat nem fog pihenni, de folytassuk. Ez egy órás rész lesz, szóval nem szedem külön. Ez egy hosszú rész lesz, ez egy órás rész lesz. Ugye Kratosszal vagyunk, jelen helyzetben is Freyjával kalandozunk Vanaheimben, ahol ugye próbáljuk Freyja átkát megtörni, és most találkoztunk nem régen a tesójával Freyjának, vagy a csikéjével, vagy testvérével, aki ugye Vanaheimben bujkált, vagy valami hasonló, és akkor itt a családtagokkal itten vagyunk. Na, beszélnünk kell majd Freyjel, vagy ki a tökömmel, itt fejlesztettük azt, amit fejleszteni akartunk, és ott van egy kis luti-loot. Hello! És sokkal jobb ez a játék, mint az előző volt. Először azt mondtam, tudom, hogy nem annyira, de sokkal gyönyörűbb, sokkal szebb, élvezhetőbb a 30 FPS-es mód előtt le a kalappal, mert tényleg szerintem több is, mint 30 FPS ez a játék minőségi felbontásban, és úgyhogy megéri megvenni ezt a játékot, kifizetni érte a lóvét, mert ez egy kurva jó játék. Úgyhogy igen. Na de nézzünk körbe. Én ott látok luti-loot. Menni luti-lootért. Apa megy luti-loot. Azt nem tudom menni. Nem. Ezeket még nem tudjuk kiütni. Pedig ott lenne luti-loot. Egy kicsit körbenézzünk, hogy amúgy hol a pöcsönbe vagyunk. Hopp. Reminds me of a Vanaheim song I heard long ago. Vanaheimi dal. Altatódal. Áldásom Vanaheim esőire. Ez ilyen esős rész? Vagy mi az Isten? Itt mi van amúgy? Ha itt lejövünk? Aha, ide nem is tudunk átugrani. Ó, ott egy hajó. De ezzel nem tudunk mit kezdeni, szóval így sem tudunk tovább menni. Ezt a szélgenyót meg valahogy meg tudjuk szerintem szelidíteni a játék későbbi menetében. Még nagyon nem vagyunk a végén a játéknak amúgy. Csak gondoltam, szétnézek. De szép ez a hely amúgy, ahol vagyunk. Most azért is bitang a hang, mert most rendesen a kábelről megy minden, úgyhogy... Ja. Na, beszéljen, mi miért? Sorry, we got off on the wrong foot there, stranger. We're pretty used to only seeing Aesir in these parts. Don't typically get friendly faces. Baráti látogatók, az nem szoktak hozzá. That is a friendly face, right? His name is Kratos, and no. The Aesir are in Vanaheim. Ez azok Vanaheimben vannak? Yeah, we've A been rostromlat vagyunk, occupied az fasza. Yeah, I lost count. What is your plan? Mi a terved? Still kind of working on it. Én dolgozom Brother, rajta. I think I could be of use here. Azt most tudnék If venni, my ha counsel elfogadod is a welcome. tanácsaimat. Oh, I'll take what I can get. Your mission will go considerably smoother without me in the mix. Hogy Come nem back for me beszélsz, de when én you're nem tudsz done. segíteni. Ami miért nem jön velünk, ez új. Hey, Kratos.
As long as you're working for my sister, careful you don't screw up. She's not too big on forgiveness. Oké. Bit late for that one, I'm afraid. All right, let's see what we've got here. Tell me about... Mesélj a seregről. Aha, és nem is tudunk visszamenni. Now that the distractions are out of the way, I have words if you would hear Mondanék them. valamit, ha speak meghallgatsz. then. Beszélj hát. This anger you feel for your brother. Testvér iránta izgalmat, jól ismerem. You have a brother? Nem His testvéred? name was Demos. Mesél a testvérjel When we were Dimosnak. boys, Gyermekek he voltunk, was taken by erre two voltak két gods istenek, akik obsessed with jóslatnak szerető prophecy. voltak. Bocsánat, nem The olvasom. gods of my homeland seldom left survivors, so by the time I learned he had lived, it was too late for amends. His anger poisoned him against me. But I never stopped loving my brother. You think my anger is irrational? You've known Freyja for mere moments and already you're taking his side? I am not taking his... No. You're just sharing your thoughts on a subject you know nothing about. Igen, itt elmesélte a történetét a testvérével Kratos. Ugye ott is kinyírta saját testvérét, mert ugye ellene fordította a dühe. Az mi a tököm az a fa? Csónakáznunk kell, nekem van egy olyan érzésem, itt van a helyemben is. És nincs velünk Atreus sem, mert itt visszaküldtük Brokékhoz. Ez mi volt? Növényzettel carefully. Igazából a fő lényegét nem vágom a sztorinak, hogy most a Ragnarök az eljön és kész, és akkor most azon nyomoztunk, hogy a Tyr meg lett, most akkor Freyjának segítünk, szóval egy kicsit kéne össze-vissza. De gondolom majd kisimul. Ezt ki kell nyírni, mert az lő ilyen szart. Sokat nem beszélgetnek Freyjával. Amúgy kijöttek az új játékok, már hogy azok nem amiket engem nagyon érdekelnek, úgyhogy ne haragudjatok, hogyha Mortal Kombat nem lesz a csatornám, mert számomra az annyira egy érdemtelen játék, hogy ez hihetetlen. An ancient. Egy aggastyán. Megkúrjuk az aggastyán? Lehet meg kéne. Nem támad amúgy meg minket, nem kötelező kinyírni. De... Hát ez nem lesz nehéz. Én ezt ugyanúgy írjuk ki őket. Jó? Nem. Nem basztattok. Nem. Álljatok már. Ugye ez is ellöki őket, csak mondom. Jó, van ez meghal. Ez csúfos volt. You fought them before, haven't you? Figures. Apró lángfajás nélkül, mert minden irányban hatalmas csakrára, a káosz pengé fejlesztéshez használható, a fegyver káoszláng. Na, végre már tudjuk fejleszteni ezt a rohadt pengét. Olyan régen fejlesztettük. Aha, itt hajózni kell majd, ez biztos. Ez holziher. Törtezős dű, ami most heal. I know what you're doing. Trying to play on my sympathies in the hope I let you live. I am only trying to help. The mistakes of the past need not be repeated. I don't need to hear about your mistakes. I've made enough of my own, thanks.
Próbáljuk Freyját meggyőzni arról, hogy nem kéne ez az út, amit ő járni akar, meg mi is akarunk vele annyira harcolni, hát ezt hiába mondjuk neki. Ezeket most meg kell... Jó, ne széljük sincs. Konkrétan meg se tudnak ütni. Azaz. Ennyi. Itt a gulon már amúgy ismerjük. Mindjárt kiszedjük ezt a lootot. Yes. Ezzel mit tudunk csinálni? Ez mi? Aha. Azt ez mire volt jó? Ja, ez csak így megbassza őket így? Mint a büdös szar? Hát ennek sok értelme nem volt. Mindegy, ez nem tudom. Mindenki osztogat. As if any of you know me or what I need. Mekkora The paraszt a biggest csaj? loss in my life is due to you saving me when I specifically told you not to. Well, it was my family, my mess. I know Baldur wasn't perfect, but he was mine. Az jó, hogy a tiéd volt, de gyökér volt. You know? You think you can even begin to understand the pain of losing a child? Yes, I do. There was another. Volt még egy, így Before van. Atreus? Her name was Calliope. Igen, Calliope. Calliope. What happened? It was long ago. Never mind. I shouldn't have asked. De érted, ő magyaráz, azt amúgy Kratos is tudja, hogy mi a helyzet. Oké, hogy mi írtuk ki Baldur, de hát na, azt mondom. Nem nagyon lehet kalandozni, amúgy itt nagyon visszasztori magával. Ja. Jaj. Ezt elkerüljük. Jaj, de cuki teknős. Ezekkel mit tudunk csinálni azokkal? Az tírnek majd a képessége, vagy? Ó, hogy rohadjál meg. Farkasokat hallok. Ó, nem. Egyre nagyobbat kapnak. Azt kapta. Remember, it won't do any good to attack while their shields are up. Jó esélye se volt. Honnan lő? Jó, azt kapta. Szia! Hány van ebből, hát? Az mi a büdös lószak? Ez mi? Hát ugye jó. Ezt tűzzel kell csapkodni. Ez jó. Na.
Ja. Várjál csak, éjjel. Ajaj. Nem egyszerű ezzel. Az jó, nincs helyre. Ajjaj. Bazd meg. Ajjaj. Ez nem volt egyszerű fight. Lehet átállítom most dühöngésre az egészet, mert az a heal is jó, de nem elég jó. Nem baszol fel. Gyere, Getsz! Hogy elugrál már? Én ezt a baltával kellett volna az elejét fogni. Hát nézd meg! Ajjaj! Ilyen... Ajjajajajajaj! Ez az a... Túl jó? Na ennek kitörtük a nyakát. Ennek azt kitörtük. Kratos tépe. Na nézzük csak. Tüzes Granduir. Olyan hülye nevek, hogy nem lehet kimondani, faszom. Szóval képességek. Gigi, tanuljunk Kratosszal. Most van elég. Hát bár fejleszteni nem tudtunk a pengén. Csak Leviatán bárdon, úgyhogy... Ne, tesó, igen. Bosszú zsarló, az engem nem érdekel. Technika. Ó, amikor az örökég teljesen töltött, nyomd meg az L1, ez a mérő felszívás az. Teljesen megerősít minden Leviatánban a jó cucc. És akkor ezt most így... Nem? Aha. Jó. We need to get to that watchtower. We'll have to go through the valley, this way. Megyünk, megyünk. I know your son's story. You should know my daughter's. In the service of a cruel god, I was tricked into destroying a Hát village. egészen nem tudtam, hogy elfelső gyermekkel is ott vannak. Igen, azt mondja. Míg csak a vérük tapadtak kezemre, bosszúra esküdtem. I can't Ezt imagine. sem tudom képzelni, hát ez olyan. And burned Olympus to the ground.
remained. De már legalább beszél róla. Perhaps you will kill me, Freyja. But it will bring you no peace. Perhaps it is not peace I seek. Talán nem is békét akarok. All those times I found you, why'd you refuse to fight me? Miért Every utasítottam meg, hogy outcome would minden mean defeat. What does nekem a that mean? verességet jelentene? I have never wished you harm, Freyja. Nem akartak You bántani helped soha. us. Segítettél You neki. saved Atreus who was sick. Megmentetted I did not Ártországot, wish de to nem live akartam eljutni killing you megöltelek. any more than I wished to De die. meghalni is akartam. I see. De érted, beszélgetnek itt, mint a büdös szar, de én kinyírlak, én kinyírlak. Nem fog minket kinyírni a Freyja, ez szinte biztos. Vagy ha ő nyír ki minket, akkor kapok agyfaszt. Ezeket ugyan kihagyhatták volna a játékból, ezeket a trappeket, de most őszintén. You hear that? Ajjaj, nagy izé, az mindig rosszat jelent. Noken! And so Noken, close to the felesnél village. közel a Their faluhoz. song makes their allies invulnerable. They will not let you pass unless you destroy them all. Ez inkább tűzhevi. Látod mi a baj? Jó, az fagyérzékeny. Na, üssed már, ja? Aha, tehát akkor ez hillelik egymást azzal a szarral. Jól elbasztam előre. És akkor azt ki kell először lőni, jó? Nagyon jó. Micsoda falu? Ez a faluja? I hardly recognize it. Nem mi I baja van? used to play hide and seek with Freyja in the crops. Jó, tényleg. Itt nőtt fel We'd Freyja? spend afternoons stealing honey bread from the grand hall. At harvest time, we'd dance and feast until the sun rose. Sounds so simple. Why did I have to come back here? Be reminded of all this. Itt nőtt fel Freyja, azért is van ez a nagyon természetközeli feeling nála, mert ő itt nőtt fel. Hát most minket azok nem érdekel, menjünk. Az elnéptelenedett falu. The grand hall. It's in ruin. Romokban áll. May Freyja never waver. The other half is missing. A másik fele hiányzik, hogy mindig megvédje minket, csak egy régi közmondás vele. Ano. Adage, if you will. Tehát ez... Értem. Loot. Hogy megyünk be? Itt nem, csak úgy, az biztos. Igen? Hogy kurva szép ez a hely, van a hely. Nagyon tetszik ez a világ. Aha. Ja, látom. I hear them inside. Get ready to Tegyünk clear itt them out. rendet. Kapta. Azt nem érhette volna pedig túl.
esélyük sincs. Nagyon sok esélyük van. Jó, van barátom, majd ezt el is hitted, ugye? Gyere csak ide, adjad nekik egyszer. Jó, dobjuk el. Nem. Még vannak? Édesanyámnak! Na végre. Meggyalázta az emlékeit, hát ez ilyen. Be glad you have a home to remember fondly. In Sparta, Spartán elvitték minket oda, és az agogéban nevelkedtünk. Így van. we marched or we drowned, fought for scraps or starved. Our elders beat us till we could not stand. At night, we made our way home, alone, over food for wolves. That is how Spartans are made. Így van. Kondézik egy kicsit Kratos. Menjetek sem. Hopsz, arra kell majd menni. Nem arra kell menni. Viszont mi most erre elnézzünk, jó? Láda! OP loot. És hát nem OP, de azért van egy jó pár cuccom már. Van valamilyen holló, genyó? Nincs mi. Nem nagyon. Na várjál, szétnézzünk először. Ezzel mi a lófasz fogok csinálni? These plants behave similarly to the scorn poles we found in the foothills of Midgard ages ago. Ja, aha. Loot. Bár ezt az elemet, hogy minek rakták bele újra? Ez egy kicsit hülyeség volt. Well, considering how Spartans are made, it's no wonder you turned out as you did. Your fate was sealed from the start. Fate can be overcome. I used to think so. When the Norns told me of my son's Ugye fate, megválta, hát nem. I thought I could change it. You know well how that worked out. Hát nem nagyon sikerült. Norns, the fates of these lands. That's right. You defy prophecy at your own peril. Látom. Azt ott mindenképpen anyádat. Ezt kiszedjük. Egy pajzs, ami lassan múlott csillagok ragyogó fényében fürdi a kozmosz ereje. Ó! Oh. Ez kurva jól néz ki. Tehát akkor konkrétan többet tudunk mi itt pajzsokat szerválni. Nézzétek meg, ez milyen jó. És ez amúgy sokkal erősebb is. Ez is ugyanúgy begyűjti a cuccot, csak ezzel így... Tartsd a nyom az egy gombot a pajzs feltöltéséhez.
Ezt átvettük. Ez is jó, de menjünk egy másik pajzsal. Ez milyen jól néz ki. És fel tudjuk így tölteni. Atreus would agree with you about prophecy. He rushes blindly to a fate the giants foretold. Disappears for 2 days, trying to prove he is their champion. Fabled to fight at Ragnarok. What? I Sem know mondja a all the sztorit. Ragnarok prophecies. There's no champion of the giants. It Nincs is semmiféle one óriási concealed. benefit. Jó, eltitkolt a Because of bajnokok this között a champion, birodalmak the megjelennek a realms Ragnarök are elől. saved at Ragnarok. Only Asgard falls, and Odin with it. So all this time, Odin's obsession with every detail of Ragnarok, he's been missing a crucial piece. Igen, tehát nem tud egy részt. Well done, bro. Atreus will not be a pawn of prophecy. You still stand against fate, even with victory foretold. I will not march my son to war. He is no Spartan. I would keep it that way. Jaj, nem spártai, és nem szeretné, hogy olyan legyen, mint egy You would spártai. speak to me of protecting your child. Nekem ez megóvására. Hát Is my igen. tragedy not enough of a lesson? Fighting fate is a waste of the precious time we're given to spend with them. Fontos, amit beszélnek, azért próbálok figyelni, mit mondanak. You never know when someone will come along and cut it short. Jó, itt semmi más nem volt. Jövök, Freyja, bocs, csak... Talán módot, hogy átcsalom a sídom. Meg lesz az gyorsan. Really good, amúgy van egy nőrnél láda, amit kinyithatnánk, csak nem fogunk, mert hogy... What about the crane? Can Tudom. you turn it somehow? Tudom, Freyja, csak itt nem tudok átjutni. Ja, már látom. Be lehet Can venni? you swing that torch to the other side and burn the bramble blocking your path? Aha. Ja, közben megcsináltam az egyik olyan genyót. De hol nyílik ki majd az a láda? Use your blade to swing the torch. Ó, to the tudom, other Freyja, side. pussolj már. Let's not waste any more time. Come on. Ez a 3, mondom. Ez jó, csak én innen nem fogom tudni oda lengetni. Várjál. És innen átláng oda? Át. Let's cross the bridge now. Átkelünk, Freyja, jó? Na de én ebből megcsináltam ám 2-t. Azt is szeretném begyújtani ám. Csak mondom. És ezt be is tudom lentről. Tehát majd ott lemegyünk, mert itt lesz egy láda. Csak hol van maga a láda?
Na. How can you, of anyone alive, be squeamish about war? Talán be. After all the Nem, te lives hülye. you've killed, I have seen enough wars to know the cost. after the Portland. price I paid to end one. Look around you, Kratos. Nézz körbe, Kratos. See what happens when you Na, ebből is megvan egy. fight a treaty. Nem tudom, én nem értek egyet ennyire Freyja, vagy na, Freyja állandóan azt akarja magyarázni, hogy mi mennyire rossz, most mióta meghalt a fia. Na mindegy, hogy jó hosszan jövünk van a helyünkbe. Oh-oh. That's one of Odin's captains. Be ready. Kisika. Ez a baj. Ajaj. Kanyába. De hogy? Dokolj ki, köszi. Az a baj, ez a bifrostos támadások, ezek... Távol! Ez meg a jó. Nem úgy azért nehéz. Úgy de csúfosan kapta. Fiske. Miféle kellett lenni egy életében egy halandónak, hogy ilyen erőt hatalmat kapjon a halálban? Hát egy gecinek. A gazdaforgatásában és a terület ilyen bátran történő védelmezéséből arra gondolok, hogy ez a fiske egy gazda lehetett, aki felfegyverkezett valami fenyegetés miatt, és az öldöklés szakértőjének bizonyat és bátorsága miatt a túlvilágon még több öldöklést nyert. Nagyon jó. Micsoda ez? Ez mi? Dogger elhajít, ez bifrost csakramot. Berepül az ellenfelekbe. Hatás. Ezt amúgy tudjuk bőven fejleszteni. De ez mi? Ja, relikvia. Elhajítasz egy bifrost csakramot, ami berepül az ellenfelekbe. Közésebb részre bónust ad. Ezt nem tudjuk. Ragnarök will not bring back what you've lost any more than killing me. I am reaching my limit for enlightened platitudes from you today. Can you please just shut up and kill things? Ekkora köcsög a Freyja. Lootot nem hagyunk hátra. Egy hosszú részles kacok, szóval ez kemény lesz. Egy pillanat. Back to the job, motherfuckers. Nem amúgy, itt vagyunk, csak készítettem ezt a lootiboltot. De egy 50 percig húzom még ezt a részt el, aztán tovább már nem mehet.
Fogja meg, nem fogja feltölteni soha ezt a részt a YouTube-ra. A net. Bár a szólóba rakom fel egyes egyedül, akkor de. Csak ugye le kell tennem majd a játékot egy-két napra, hogy mindent hoppá. Nézd meg a köcsög nevét. Nem baj, minket az se érdekel. Ó, már megint egy ilyen matekozós. Van azt a... anyámba, hogy... Loot. Nothing. Ott is van egy láda. De most oda nem megyünk fel. Feladjunk. Do not tell me to kill again. Nem parancsolod meg többé, hogy jöjjek. I killed to protect my son. Azért to tudok, hogy aid megvédjem my a fiam, hogy friends. segítsem a But I barátom. will be no one's monster. Never again. You don't get to make that choice. Not with the debt you owe me. I am not here for debts. I would always have helped you. So much has been taken from me, and I'm just supposed to let it all go? Freyja. Enough. Igen, kicsit veszekednek. Na. Ó, mik vannak erre? Semmi? Semmi. Ez gondolom a város szíve már. De jól néz ki, basszus. Cutscene, mibe? Így van. Nem, azt hittem. There. I feel the source of the magic keeping me in Midgard. What is this place? Mi ez a My hely? home. Itt lakott I was Freyja? born here. Itt született. Cutscene. Hold on. Something's not right. Valami baj van, de mi? Opinbera. World tree roots found in Odin's damn knots. Aha. That's how he did it. Come on! Alul fasz ez, bazd meg. Hamó, befostam. Nico! Creature! It belongs to Odin? Az Odinhoz tartozik. It protects Yggdrasil gyökerét védi, bármennyire is nyúljanak azok az átkozott Masters are számokat. counting on it. Bármennyire is. Ő védi az Yggdrasil gyökerét, akkor ez az izé. Don't relent! Nyílhögd. Fejét kell csapni. Jó csúnya, de ő is védi a fának a gyökerét. I dragged it out! Don't let it hide! Ide kapja. Nem kiúztuk, és akkor most kiúztuk a fától. Jó, most oda nem tudunk menni. It's still in the way! I need to get to those roots! Jó van, fiam, hát nem olyan egyszerű. Ejjjj. Ujjjj. Az jó volt. Nem, ez olyan egyszerű. Jó sok élete van, bazd meg. Ajjaj. Jó csúnya. Kapjad, geci, egyet!
De közben Freyja kiszabadítja a szar. Finally! Freyja kinyírja. You are free! In Vanaheim, yes. But there are more rules. She will guard them with her life. Az igen, mikor jött ide ez a lög. Iha. A Freyja nem akar amúgy így harcolni, vagy így? Elég komoly ez a lény. Gyorsan! Gyorsan! Jó. Ezt nem tudjuk ilyenkor ütni. Nincs is értelme sok. Ezt kaptam. Meghúró boss. My sigils can amplify your attacks. Aha. Yes! Bring it down! Hát azt mégis hogy zúzzam le. Hát 89 000 millió élete van. Nyertek egyszer. Megtekintése menüben. Fagyasztóhajítás. Várjál már, az melyik? Ez. Visszatérő forgószél. Fagyott örökjég. Távoli. Visszatérő vihar. Fagyasztóhajítás. Szóval csinálom? Nem szabad. Kicsit kapja. Nem eléggé. Még nem tudok vele mit kezdeni. Your axe! Aim for my sigils! Na. Igen. Yes! It's working! It is Lord Deathblade! Yes! Be ready for anything! Charging an attack! Stop it! Jó, most nem kapta kellő kép, azt azért valljuk be. Don't just stand there! Move! Tehát még nekem, hogy mozogjak a kurva száját, hát. Attack through realm tears! I see it! Legyen szép, ott be, így kell beledodzsunk. If it charges the attack, don't stop! Nagyon jó. Na, kinyírjuk. Az az. Éj, hát vagy nem.
Azaz Freyja, adjad neki. Ajjaj. Kapjuk amúgy nagyobb, mint a vidoszer. Még egy second face, bocsánat. Kicsikét lejjebb veszem a hangerőt. Enjük át. 2.45-re már kiakasztja itt a skálázót. Na. Nem tudom, mit jutok amúgy. It's opening its stomach again. Get ready. Hogy lehet tudni fordítani, hogy a bendőjébe? Not your shield. You can't block a blast that powerful. De még magyaráz a tutoriál. Pusztulj már el! Na végre. Elég kemény ez a boss. It's going back in. We will not let it! Kemény. I have to break his hold on me, and you are in the way. That's the ritual. Leszakadta a fejét, geci. Az komoly. Az kemény volt Freyjától, baszki. Elég erős. Milyen fura, hogy most együtt harcolnak, nem? Igen, és akkor itt kötötte be Odin ezt a világfa gyökereinek az összes birodalomból egy gyökér a világfából, és az tartja egybe ezt a szart, amivel lekötötték Freyját, hogy ne tudjon utazni Midgardból sehova. Az összes birodalomból egy gyökér darab a fából. Kemény. Freyja az bőgött, vagy mi az Isten, vagy meg van izzadva? Kemény csomó. Na most már tud utazni mindenhol. Szegény Freyja. Hogy idősödött, látszik rajta. Ahogyan a játékban figyeltek el, egy kicsit idősödjön Freyja, a hajszínén nagyon látszik. Ajjaj. Nem lenne meglepő a játéktól, ha neki kéne szaladnunk. Eltűnik róla ez a cucc. Is it done? It's over. Nagyon jó, sikerült, gyerekek. Kiszabadítottuk ezt a csajszit. It's really over. És akkor most nekünk támad, figyeld. And now that you have what you seek, I Ez suppose tényleg 1 órás lesz ez a rész. this is the point where I forgive you, where I kill you. De nem tudná megölni Freyját? Tehát, hogy így nézzek Kratoszt? have you decided? To be honest, I don't think I can do either. There's still a part of me that is so angry. And it'll always be. It'll always be angry.
But no. Megbocsájt, éreztem. Az ezek után illő. You are not the one who needs to die. Odinnak kell megpusztulni a gyerekek. Odinnak. I do see that. De neki nagyon. Look. Everything that's happened between us. Köztünk marad. To explain. Not to me. Not for that. Ja, értem. Semmi. Ez amúgy... I do not regret saving your life. And never will. Miért bántad volna meg? Between life and death should have been yours to make. I should not have robbed you of that choice. És lelép, és így ennyi szevasz? Bocsánat. Bocsánat. Az a helyzet van, hogy megöltük ezt a izét, és amuletteket kaptunk, amik konkrétan nem tudom mik lennének, de a lényeg az az, hogy a páncélban vannak. Gondolom ezek a tudjátok, ami az előző részben is volt, ilyeneket kaptunk. Most minden távolsági sebzésünk nagyobbat sebez, vagy mi a tököm. De most nekem vissza kell mennem 500 métert? Szivatsz, ugye? Ne, de lényeg, hogy kiszabadul Freyja. Jó, ez nem tudom, minek frissült. Kratos, we can take this way back to the camp. I can help with the Tudsz vines. segíteni ezekkel az indákkal. Now embed your blades into the glowing vines and light it. Visszaváltott egy, sokkal Your brother kedvesebb lett. seemed open to your return. Oh, I'm sure he'd love nothing more than for everything to go back to how it was. Visszaváltott egy kicsikét Leaving the Freyja. responsibilities of leadership to me. Rá akarja hagyni Freyjára a vezetőséget a tesia, aha. I see. Na, légy szíves. Luti lut. És szerintem most lehetünk a közepénél a dolgoknak? Én szerintem van egy olyan érzésem, mert még nem forrott ki a Ragnarök meg ilyenek. Pecsétnyilat szétterjedése. Lőj ki egy pecsétnyilat az égő vagy megfagyasztott ellenségekre, az izé gombbal az elődényes. Na és akkor ezt meg tudjuk így robbantani. Ez is konkrétan lemészárol mindenki. De most ez... Send Odin my regards. You use your anger effectively. Hasznosítsd a dühöt. You learn to use what you have. Az ember megtanulja használni, amilyen van, de várjál, nem erre kell jönni. Nem erre. Csak ez egy rövidebb út vissza a táborba, most vissza kell mennünk oda. Amúgy odáig tart csak ez a rész, ez extra rövid rész. I want to be angry with Freyja. He's my brother.
He was the most important person in the world to me for half my life. Ez fontos neki a tesója. Na gyerekek, ezt itt kinyitjuk. Lőjél, legyen. Hehe, luti lut. De ezeknek az amuleteknek semmi értelme nincs amúgy. Vagy hát, hogy már annyira szét lehet tuningolni Kratoszt. These plants are the same as those we saw earlier. Frost should make quick work of their poison. És azt mégis... El lehet robbantani. Hát nem lehet. Ez jó. És ide is hogy jutok akkor tovább? Hello. Mácsát légy szó, köszi. Now the sigil should hold the frost, even in the axe's absence. Még a fejsze hiánya. Használj pecsét nyilakodott tárgyakon. Ja, hogy ezen. Aha. Well done. Az így megtartja a pöcsét nyíl. Jó, várjatok. Ide kérlek, köszönöm. Jó, hogy ezeket el tudjuk távolítani a pecséteket, aha. Meg a pecsét nyilat kicsit most ködösek nekem, de lényeg, hogy el tudjuk távolítani. Bár nem tudom, kitávolítanál onnan. De amúgy el lehet. Jó, oké. Watch out, those are wisps. Powerful manifestations of runic magic. Ezek milyen lidércek? They're impervious to physical attacks. My arrows can disrupt their protection spell. Aha. Csak így lehet kinyírni ezeket a fajta lidérc fényeket. Could I ever think of this place as home again? Hát nem hiszem. After all that's happened. Freyja, nem hiszem. Milyen szép helyen vagyunk amúgy. Látjátok, ott van a farkas, aki kergeti a holdat, és így lesz. Skull and Hadi are in De Vanaheim? miért vannak We Vanaheimban? learned the Ezek? giants rescued them from Odin and brought them here. Ja, megmentették őket, és idehozták őket. The sunlight wakes the sleeping woods. See how they stretch to welcome the sun? Aha, és akkor kergetik a farkasok a napot és a holdat. Ez kurva jó, hogy ezt így megmutatta a Far játék. cry from the sheets of Midgard snow I've grown accustomed to. De kurva jól néz ki ez a Eastern játék. migration. It's just as I remember it. At least the whole realm hasn't fallen to predators and occupiers. I guess there's still something to be fought for here. Jól néz ki ez a hely. Something to defend even after so much damage has been done. Vándorolnak az állatok, látjátok? Ott lent. Hú, de rohadt jól nézett ki ez, hogy így átváltott éjszakából nappalba a birodalom, és így rendesen tényleg kergette a farkas a holdat. Ugye idehozták őket az óriások, és azért volt ez, hogy megmentsék őket. Jó néz ki. Hát ez a játék, ez gyönyörű. Sokkal jobban kidolgozott, mint az előző rész volt. Az is gyönyörű volt, de azt 2016-os játék, szóval... Ez mi a tosz? You won't be able to damage it without destroying the mother. It's a large bulbous thing. You can't miss it. És ezt mégis hogy pusztítom el? Így. Nem így. Így.
Adom Freyját, hogy így vele nyomjuk amúgy. Eskü adom. Itt mi van? What is this? I don't know. But giants definitely crafted it. There's 2 wolves represented here. Perhaps a connection to our friends in the sky. A mystery for another time. Mindegy, ez fingom nincs tudja, hogy ez micsoda. Menjünk. My sigils can break through their shields. They're defenseless now. Tehát meglőjük őket, akkor... Aha, és egyből lennokkolódik. Hát nem is egyből, de konkrétan megpusztul. Még jó, hogy van nálam ilyen. Anyádat már. Hát nem igaz. Ez így jó lesz. Ó, jön egy nagy baszó. Ez az, gyönyörű. Meghaltak már, jó. Fasza. Csak es lekrejtasz. So much has happened since I last saw Freyja. I'm not even sure where to begin. Elég sok mindent kell beszélnetek. Nem akarsz tőle? Bocsánat, kérdés megtennék ezzel. Az biztos, Freyja. I want to forgive him. I'd like to think he's changed. He's all I have left now. Ugye ő minden, ami maradt Did you neki. ever apologize to Demos? Kérte volna bocsánat, de én azt nem kell bocsánat neki magát, nem tudom, tartja. Így van. Nem kell bocsánat neki magát. Now how to get across? Hát így. My sigil arrow should be able to carry the fire across the river to reach the bramble. De mégis hova kössem? Egy tovább fut a robbanás. This can be powerful, even for the unworthy. My wife Faye taught me that. Well, be glad you have a spouse to remember fondly. Miből szérnek Krétoszék, hallod? Mibe fogadunk? Aha. De ezeknek esélyük sincs arra.
ez ennyi volt. Már megint? It avoids every attack! Kivégező. Nem tudom minek. Először ezeket verjük szét. Hagyj végezzem ki, hagyj végezzem ki. Esélye sincs. Jó, fölmegyünk. Nem erre. Nem erre. Hol volt az a mászóka? Itt. All my former spouse taught me was that there's no limit to the depth to which a soul can sink into darkness. Tricked me into marriage to spare my home and took my home just the same. Mekkora köcsög volt Scattered my valami. people to the wind. Maybe it's time somebody drew the line. Maybe it's time someone makes Groa's prophecy come true. Igen, ő is elkezd hinni benne. For war, Freyja. War is a terrible thing, Kratos. But some things are even worse. Még annál is rosszabb. Hát You igen. know, if Atreus rushes to Ragnarok, Megint a Ragnarök felé, akkor nem biztos, hogy meg tudod állítani. Hát vagy biztos, hogy nem. and if you fail, I have prepared him to survive without me, if he must. watch for the plants. They like me, but strangers not so much. I see that. I think you'd have better luck burning it. Jó. Domagunak egy kis életerőt. Ez így megvan a luttilót. Csiszolt fém. Mehetünk tovább. Már mindjárt ott vagyunk. So what's next for you? If not Ezzel tud preparing valamit for kezdeni, war? Freyja? I do not know, but I will take no chances with Atreus. Well, you may want to think fast unless you want someone to make that choice for you. Nem tud, jó. Na, visszaértünk. Szuper. Ready? As I ever will be. Na nézzük. Ugye most látja a tesója először Freyját normálisan, nem madárként. It really is you. You returned to us at last. Yes. Na, Let's celebrate. You reclaim the throne. We'll rebuild. Me and you against the world. Huh? Just like the old days. igen, ugye együtt harcoltak. Not staying. Nem I maradt don't Freyja. understand. You're here. Maybe together we can take back what's ours. I only just got back what's mine. I still have work to do. You've seen what's left of the Egy realm. birodalmat akarják kitakarítani a tesójáék, vagy ugye ez a Do we really mean that little to Freyjék, you? Frerrék. You question my loyalty? Vanaheim turned its back on me. Elfordult tőlem, You de still nem. can't let go of that old fight. It was my duty to save as many of our people as possible. My responsibility. That's One you impressive, didn't take yeah. seriously then, and from the looks of it, one you don't now. You Fevedelmek. think this is a game to me? Yeah.
We lost everything to that maniac you called husband. The man's family set me on fire. How did you expect me to react? Like my brother! Like the boy that used to have my back no matter what! De jó az And who animáció. I always supported no matter how selfish his Milyen choices. kibaszott jó a szájanimáció, gyerekek. Freyjának. I expected you to come and find me. That no matter how hurt or angry, you wouldn't abandon me when I needed you the most. Freyja, please. Egyre szimpatikusabb Freyja, esküszöm. I thought you were dead. Láttátok a könnyet, láttátok? Milyen komoly. Sír. I've had to live lifetimes. But those last awful words I said to you. Have any idea what that's like? Knowing that your own selfishness hurt the person that you cared about the most. Abandon you. Oh, Freyja. I mourned you. Oh, I've missed you so much. Jó van. And are you Envy? Invi. Invi a neve. Gondolom a Bece neve. És most megcsöcsörészi. Find myself to another realm when I finally have my freedom. I'll send help though. And I will come back. I promise. Hát erre kíváncsi leszek. This hasn't been your home for a long time, has it? Do what you gotta do. All right, that's enough. Ain't y'all got nothing better to do than gawking at family sorting squabbles? Ez de pöcs. Come on, you two. Not you. Got a few things Ez mi to volt? square with you. Second is that sigil magic I smell on your bow. Reckon that's an idea I'll steal. How's about I set you up with some Szerez vissza sonic még. mojo? Call it a trade. Very well. Ó, tudjuk majd ezt alkalmazni. Third of all, if you ain't staying here, bears mentioning that Sindri and I find ourselves running a flop house for unemployed guys. If you're done freezing your backside off in Midgard, maybe come back with Beardo there. Check up on your old pal Tyr. That's kind of you, Brock. I may do just that. Hangrezgés feltöltve Freyja, ilyen most már hangrezgő pecsetinyokat is képes lőni. Unless you want me to fix anything up first. Don't run off without me now, brother. I've done what I can here. Well, brother, care to meet our new allies? Or shall we depart? Milyen új szövetségesek? You suppose that big fella you're traveling with might want to help me with a thing? Mayhaps. Ja, van egy Now and mellékquest. again, he's in the mood. What is it? Yeah, I spent a lot of time tinkering up and down the river delta. Once Odin's army came to town, I lit out of there faster than a tassel worm with its bottom ablaze. So frazzled, I accidentally left behind a few irreplaceables. What? Irreplaceables? Well, just one, really. An orb. Egy gömböt hagyott hátra a csaj. Ezt megnézzük. What is it? And if you come across any of my old, beautifully rusted armor Páncélok pieces, lesznek ezek is. I'll use the scrap to whip up something specially suited just for you. What is the orb? Just bring it back here and you'll make me happy as a sunbeam. Azt nem mutatom meg, hogy mi ez a mellékküldi, viszont hogy mi lesz az eredménye, azt igen jó, srácok, úgyhogy azt addig lezélem a felvételt, mert ezek olyan körök, amiket most nem kötelező néznetek meg, higgyétek el, nem olyan nagy durranás. Megtekintés a célokban. Hát ezt megnézzük.
Vagy bocsánat. Célok. Jó, hogy bazzeg, kegyek. Odin szemei, misztikus gömb. Követés. Jó, ezt megnézzük, csak mondom még egyszer, tehát ezt én egyedül fogom megnézni, de utána megmutatom miért csináltuk meg. Végül is folytatom, mert olyan dolgok derülnek itt ki, hogy Freyja közben csatlakozott hozzánk, ami azt jelenti, hogy ő csapattag lett innestől kezdve, mint Atreus vagy Mimir. Vagy Brock vagy Sindri, szóval, hogy ő most már kiegészít minket, és ezzel új dolgok vannak. Freyja. Hát beszarok. Nem lenne elég, akkor még őnek is van rúna idézése, ami egy ilyen genyó. Páncélon belül Freyja páncélját is tudjuk húzni, a képességét is. Hát beszarok. És ez a Leviatán bárdhoz. Hát behúgyozok, gyerekek. Ja, hogy itt Freyjáéból költünk. Aha. Valkür. Mész a francba. Ugye itt a karnőr, ugye Freyja, Valkür, meg ilyenek, szóval... Ez is jó cucc. Jó, nézzük meg Kratoszt. 3000. De ennek amúgy semmi értelme nincs, ennek a támadásnak, távoli. Odahúz. Aha, értem. A percset seprése jelentősen nagyobb sebet okozott. Aha. Na mész. Ez jó cucc. Amikor a Romova égetést teljesen töltött, nyom meg az L1 aktiváláshoz, megerősít minden káosz meg végrehajtott közállt támadás. Yes! Leviatán bárd. Hát, itt már ezek drága dolgok. Mi van? Várjál már, most ezt meg kéne néznem. Páncél. Amulettből is van egy valami szerencse. Van valami szerencse. Nagyon jó. Freyja. Vissza. Freyja. Páncél. Annak készült, akik nem fordulnak a harcból. Tépett boszorkányról. Hát de Freyja azért nem boszorkányos, szóval. Szerelék. Csak nagyobb szintűeket teszünk be, engem azt olyan mindegy, hogy mit csinál. Na de most az lenne a kérdésem, hogy ezt hogy a francba... Várjál? Tehát amikor a hamuváégetés teljesen töltött hamuváégetés. Ja, hogy ezt... Tehát fel tudjuk tölteni a pengéket a hamuváégetéshez így. Tehát így pergetni tudjuk, vagy így passzuk neki. És akkor teljesen feltöltődött, meg kell nyomni az L1
izé kombót. Tehát nem így. Jó, mindegy, menjünk akkor a mellékveszt felé. Én csak ezt akartam mondani, hogy Freyja csapattagja. What's that? És akkor ezt Freyja tudja majd megcsinálni. Ezeket is. This lock is different from others you might know. You'll need an enchantment on your chisel to use it. Kell egy varázslat a vésőre. Na, akkor most használjuk majd a vésőket. Runa. Go ahead. Carve the letter. Aha. Suna. It's an incantation. I'll speak. Suna. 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 Ez a Elves Suna. in Freyja's camp mentioned a gate like this in Alfheim. Kept on about some sacred light elf sanctum out past the barrens. A trip to Alfheim. Kegyek, az elf szentély. Elkezdett. Aha. Fedezd fel az Alfheimi szentélyt, ezt is követjük majd. De az nem itt lesz. Mert most nekünk a célokból a kegyeken belül nem ez kell, hanem ez. De nem jó fele jövök amúgy? Erre kell menni a kegykövetéshez? Aha. Erre kell jönni, bocs. Well, we can decide at the gateway. This boat should get us there if we can clear those vines. Remember what to do? Hát gyújtsd már meg! Siker! There's a fallen log in the river. It has something on it I don't recognize. Várjál, hogy kell lőni? Még. We're clear. Na, utazzunk Freyjával. So it's true. Tear's really alive? Igen. Aye. Not exactly shipshape. He sleeps in a broom closet now. But he's adjusting. How did you find him? Hogyan találtuk Largely le? that's down to Atreus having figured out how to access the prophecies giants reserve for their own kind. We only learned of it ourselves after Thor and Odin came calling. To your home? Most elmeséljük, hogy mi Is van. it still standing? Mindig elazat vannak, így van. But all the violence was seemingly just a distraction to let Odin have a private word Ők with is tudják, Atreus. hogy mi van. Odin was alone with your son? Did he tell you what they De spoke? nem mondtál. Yes. He Nem said that mondta. Odin invited him to Ja, de Asgard nem mondta. to help him find his answers. The answers he's rushing into fate in search of. That's troubling. Well, if you're ready to talk to him, the Mystic Gateway is ahead. If not, I have some unfinished business up this river I could use your help with. Or we can follow up on that elven sanctum out in Alfheim's desert. If you want to continue exploring, we'll need to remove that log in the river. Igen, tudom, Freyja. What is this? The crest of Skirnir. Never quite as smart as he thought. Megyünk tovább a melléküldivel. Plusz Freyjának is van valami genyója. Good. We can explore De the azt river már a now. következő részekben, srácok, nem most, úgyhogy most már a feltöltésig nem játszunk a God of War Ragnarökkel, úgyhogy ha ideig eljutottál, nagyon szépen köszönöm, mert most tényleg le fog állni a Ragnarök a csatornán, mert más játékokat is akarok kirakni, plusz ezt még föl kell nektek töltenem, és ez eszméletlen mennyiségű videó, úgyhogy folytatjuk innen a játékot, le is mentem, és majd felfedezzük Vanaheimet a következőkben. Csókoltatok mindenkit, és innen fogjuk folytatni, ígérem, szerintem már a hétvége környékén. Úgyhogy addigra már szerintem fönt lesz minden, úgyhogy addig is puszi nektek, sziasztok, cső!